Na, sziasztok! Most ugyanazt fogjuk csinálni, mint az előző videóban. Hát igaz, hogy majdnem egy hónapja raktuk fel, vagy egy hónapja? Nem, vagy nem emlékszem. De akkor az lenne, hogy itt most nem 30 másodperc alatt kell építenem egy házat, meg 1 perc 30 másodperc alatt, meg 10 perc 30 másodperc alatt, mert az túl sok. Ezért 10 másodperc, 1 perc és 10 perc. Csak alszunk egyet. Mindjárt éjszaka, mire befejeztem ezt. Igaz, hogy ott építettem egy kis hibát, de semmi baj. Ki lett javítva. Miért nem tudok aludni? Hát megy le a nap, hát látod. Na azért. Jézusom. Jó, oké. Akkor fontos, hogy lehessen benne aludni a házban. Fontos, hogy legyen világítás. És fontos, hogy lehessen barkácsolni. És fontos, hogy lehessen sütni. És fedetnek kell lenni az egészek, és valamilyen növényzetet is bele kell raknom. Akkor kezdjük is a 10 perces házzal. Először ki kell választanom az alapanyagokat. A kemence, barkácsasztal, fákja, ágy. Ezek lesznek most a rönkei, kvarc. Na jó. Egy kicsit elhalmazkodtam. Ez nem homokból lesz, na nyugodjatok meg. Ez és a kvarc. Vagy nem tudom mi. Akkor mi történt? Mik történtek ezzel? De aranyosak, mik történtek ezzel? Mik történtek a szlájmokkal, Jézus? Hát akkor... Jó, oké. Akkor indulok egy stoppert. Jézusom. Akkor indítok egy stoppert. Most. És nagyon izgatott vagyok. Ne. Ja, oké. Ez nem jött össze. Szóval nagyon kell sietnem. Hát ez nagyon kevés. Tudjátok, hogy mit? Inkább 20 másodpercem lesz, olyan szinte legyen annyira kevés. Ja, oké, indul a stopper. Tényleg basszus. Hát ajtót nem vettem ki magamnak. Amúgy egyébként... Jó, mindegy. De és mondta, hogy valami növényzetet is kell csinálni. Szóval én kiültetek inkább egy fát. És egy ajtó kell még. Ez mondjuk. Akkor az idő indul most. Jó, oké. Ide. Igaz, hogy... Ajaj. Inkább ezt nem mondom ki. Nem mondod komolyan, hogy még ez se elég? Nem mondod komolyan, hogy ennyi idő se elég. Ez nagyon nehéz. Te, haló. Akkor most ilyen 2 blokk széles. Nem mondod komolyan, hogy mindig elhúzom az időt? Há, Istenem. Ki
kicsit bonyolult. Nem igaz? Már 5 perc eltelt. Há, Istenem! Nagyon gyorsan kell csinálnom. Ne. Há, Istenem már, hogy tényleg? Na jó. Ki nem érzed, nem muszáj bele. Nem érzed, nem muszáj bele. Olyan nehéz, hogy ez... Na jó. Az ágyat itt hagyhatom, ez a szabály. Jézusom, de nehéz. Nagyon gyorsan kell csinálnom. Elkezdtem. Oké. Jó, oké, annyit segítek magamnak, hogy ennyit itt hagyjatok. Ennyit segítek magamnak. Mert ez így már tényleg nagyon bonyolult, ezért... Eddig hát igen, hogy nagyon béna voltam, de utána nézzétek meg, hogy ez történt. Ajaj. Sikerült! Na végre sikerült! Ott 7 perce megy a videó, és olyan sokáig. Jézusom, na végre sikerült. Ez nagyon bonyolult volt. Na akkor ez most már 60-szor annyi idő, szóval az szépet kell kihozni. Szóval akkor, jó, szóval szépet kell kihozni. Szóval törlés. És akkor mehetünk ide a 1 percesre. Na jó. Így. Azért ekkorát csinálok. Oké. Azért már ablak is lehetett volna ide, na mindegy. Oké. Ez lesz a barkácsasztal. Hát jó, hát ez első próbálkozásom volt. Oké. De rossz csúnyán néz ki. De hülyén nézel ki. Na akkor ez most már 10-szer annyi idő, szóval akkor szépen kell kihozni nekünk. Akkor a 10 perces indul is, csak nem indul. Kell hát egy kapa. Hát ez kapa, vízes vödör, kell dinnyemag, és kell azért valami ilyen szépség, szóval, hogy ne legyen azért már nagyon ronda a 10-szer annyi idős ház, virágok, ilyen apraforkó, és akkor már jöhet ablak is.
akkor kell egy kis üveg. Na akkor az idő indul most. Egyébként nem muszáj annyira sietnem. Nem akkora lesz, ekkora. Már azért ilyet parkettázás is. Kell jönnie parkettázásnak. Így. Oké. Nagyon gyönyörűséges. Így. Üveg. Jó, oké. De is ilyet üveg. Nem mondod komolyan, hogy még csak 1 percnél tartunk. Jó, oké, akkor jöhet még sok minden, hogyha csak 1 percnél tartunk. Jó, oké. Én megértem. Jó, hát. Akkor jöhet felső szint. És nem mondjátok? Jöhet felső szint is. Ó, lépcső nem csináltam. Na mindegy, akkor most barkácsolok. Nem tudom, hogy kvarc lépcsőt lehet csinálni. Lehet. Most barkácsolni szabad. Annyi a engedély. Nem akarok barkácsasztal házat építeni. Rossz helyre tettem. Az alvás nem számít bele az időbe. Jézusom! Oké. Úgy. Gyorsan. Kéne fussunk az időből. Gyerni. Oké. Én az így itt fel lehet jönni. Hát nem. Így kell. Ojjaj. Jaj, ne. Aj, ne már. Szabad barkácsolni, ezért fél lapot is csinálok. Ide kell még egy. Úristen, nagyon kevés időnél tartunk. Ez a sok percsiga. Ja, oké. Ide csinálok ablakot. Ilyen ablakot csinálok ide. Úgy. Szerintem is szép. Ugyanis nekem tetszik. Jézusom! Úgy. Úgy.
Várjál, először itt berepülök. Nem így akartam. Ember. Nem mondod komolyan. Nem mondod. Ja, oké, 5 percnél tartunk. Nem a legtöbb, de jó, de semmi. Nekem ez nagyon nem tetszik. Ez nekem nagyon nem tetszik, hogy ilyen gyorsan telik az idő. Hát amúgy ez a sok egy csika, szóval annyira tetszik. Jézusom. Kicsit kicsi a hely. Fákja. Itt akkor lesz egy szoba, ez itt egy szoba, szóval itt lezárjuk itt a látványt. Így. Csak egy kicsit rossz helyre raktam a ajtót. Ja, oké. Meg kicsit nem tetszik. Kicsit csúnya lett ez a ház, nem? Itt nem lesz itt rendtágy. Itt be lehet ugrani? Nem. Aj. Akkor ide kell rakni az ajtót. Kicsit itt azt elrontottam. Várjatok, oké. Itt be lehet jönni. Csak fent lesz ágy. Ágy. Itt is lesz inkább egy barkácsasztal kemence. Ja igen, tudom. Így. Ajaj, nekem ez nagyon nem tetszik. Nem tetszik. Kapraforkók. Így. Ilyen mini veteményes csinálok. Dinnye magokkal. De dinnye maga letetni a csirkét. Én ezt nem is tudtam. Itt kvarc lesz a út. Nekem ez nem tetszik. Ojjaj, kifutunk az időből. Ojjaj, nem. Itt jó, ott a kinéző szlájmok. Ojjaj. Nem így. Ja, arra van a nap. Ne. Mindegy. Ojjaj, nem tetszik. Ez úgy tök jó meg volt csinálva, hogy így a Minecraftban is ilyen csinál, hogy a napra néznek a napraforgók. Tök jó meg van csinálva. Így, ez még azt mondom, hogy nincs kész. Én azt mondom, hogy nincsen kész. Nekem nincs az a látvány, hogy kész. Ajaj. Most földet szabad vennem. Ez rapafrokon nem kell. Föld. Ajaj. Föld. Örök vízforrás. Kapálás. Innen készíteni a virágokat. A dinnyemagok. Ajaj. Nem tetszik, 1 perc van csak hátra. Ne. Ajaj. Ez nem tetszik. A kapam. Ajaj, dinnyemag. Így. Jó, oké. Itt vannak veteményesek. De még mindig nem tetszik nekem. Ajaj, nem.
Gyorsabban ki kell növényezni. Növények, gyertek, növények. Ide. Most át szabad mennem ide. Így át szabad mennem ide. Hogy? Ja, vannak növények is. Jó, oké, letelt a 10 perc. Hát akkor ez tetszik. Szerintem ez jó lett. Hát szerintem egyértelmű, hogy melyik a legszebb. Szerintem ez a legszebb. Hát egyértelmű. Jézusom. Ez kemény volt. Jó, oké, kiléptem a Minecraftból. Jó, oké. Ez kemény volt. Ez kemény volt. Ez kemény volt. Megmutatom az összeset. Szerintem visszavágom. Egy dolgot nem felejtettünk el. Egy dolgot elfelejtettünk, a szőnyeg. Ez is tök jó szerintem. Na, hogyha tetszett a videó, akkor jelezzétek nekem egy lájkkal, és iratkozzatok fel. Szerintem ez nagyon jó válasz. Szerintem nagyon cukik lettek a házak, szerintem nagyon jók lettek. Most meg visszaalakultak a slime-ok. Te mi van veletek? Hát szerintem mindegyik jó lett. Hát akkor, hogyha így volt, akkor jelezzétek egy like, hogyha mindenáram tetszett, és aki erre a harmadikra szavazott, az dobjon légy szíves egy csengőt is, egy lájkot és egy feliratkozást. Csengőt is nyomjátok, légy szíves. Basszus, te. Így. És akkor továbbra is szép napokat, sziasztok!